Tudtad, hogy a vállad a legmozgékonyabb, illetve a leginstabilabb izületed? Pont emiatt nagyon könnyen problémába kerülhet. Vállinstabilitása csupán annyit jelent, hogy a felkarcsonnak a feje nem marad a vápában. Olyan, mint hogyha a vállad túl sokat engedne, vagy túl sokat mozogna. Kicsúszik, elmozdul, vagy folyamatosan olyan érzésed van, mint hogyha nem lenne a helyén. Ez nem csak sportolókat érint, kialakulásának több oka is lehet, korábbi ficamok vagy húzódás, ismétlődő fej fölötti mozdulatok, rossz tartás vagy izomegyensúlyborulás, esetleg gyenge rotátorköpeny. Ha nem foglalkozol vele, akkor lassan a körülötte lévő izomzat elkezd kompenzálni, azaz befeszül a nyakad, a lapockád, a vállad, ezért sokkal nagyobb fájdalmaid lesznek később. Legtöbbször konzervatívan is kezelhető, a lényeg az, hogy meg kell erősíteni a vállizületet. Plusz info, fontos egy állapotfelmérés, hogy meghatározzák, hogy pontos melyik izom az, vagy melyik izmok azok, amelyek gyengék és melyeket kell megerősíteni. Fontos megemlíteni azt is, hogy az oszteopátiás kezelések plusz az ANF terápia egy igen jó eredményt tudnak hozni, felgyorsítják a regenerációt, megerősítik azokat a szalagokat vagy azokat az izmokat, amelyek gyengék, és megadják a vállnak a stabilitását, amire szüksége van. Ha bármikor bizonytalannak, fáradtnak vagy fájónak éreznéd, ne várd meg, míg komolyabb baj lesz. Kérj egy szakmai állapotfelmérést, és ne hagyd, hogy az instabilitás problémákat okozzon neked.